Ez itt már a 6. bejelentkezésünk a titokkal kapcsolatban, és most arról a szempontból, vagy nézőpontból nézzük meg a titkot, hogy mi van akkor, amikor egy gyermek érzi azt, hogy van valami energetikailag a családban, amit a család nem mond ki, hogy ez mennyire nehezíti az életpályáját, az életútját egy gyermeknek. Erről kérdeztelek most, Lídia, téged, és igenis, hogy van hozzá mondani valód, ez is a titokhoz tartozik. Igen, hogyha gyerekként nézzük ezt a dolgot, és már beszéltél arról, hogy nekem milyen családi hátterem volt, ugye, hogy édesapám börtönben volt, alkoholista volt, anyukám is ugye sokat vert. Ugye nyilván ezt eltitkoltam az iskolába, és takargattam ugye a kék-zöld foltokat, és a tornaterembe is ugye úgy öltöztem, hogy senki ne vegye észre, ugye ezeket a családi titkokat, mert akkor ugye lehet, hogy engem elvisznek nevelő otthonba, és akkor elszakítanak a családomtól. Bármilyen is a családom, ugye, bármilyen is a családunk, ragaszkodunk a családunkhoz, és ugye őrizzük az ő bántalmazó titkaikat magunkon keresztül. És ezek olyan hatással vannak ránk felnőtt korunkban is, amit ugye nagyon nehéz feldolgozni. És pont ezért állítottuk össze ugye ezt a titok elvonulást Egerben, hogy az ilyen bántalmazott gyermekkorokat is feloldjuk. Igen, én meg még arra is gondoltam, hogy mennyi gyerek érzi azt, hogy a szülők külön-külön életet élnek, és bár van egy családi egységnek mutatott gazdasági egységközösség, de nincs kimondva az, hogy már mindkét félig kint van egy kapcsolatból, és hogy ez a gyerekre milyen hatással tud lenni. Ez is hozzátartozik ahhoz, hogy ugye őrzünk egy titkot, amiről nem tudjuk, hogy mi, de tudjuk, hogy ott van az a térben, és csak nyomaszt, és megakadályozza abban, hogy kibontakozzunk, és hogy maximálisan tudjuk a potenciálunkat megvalósítani az életben. Úgyhogy ez is az apropója annak, hogy szervezünk egy elvonulást, egy tábort nyáron, júliusban, Egerben, egy csodálatos szép helyen, és hogyha van kedvet, tarts velünk, hogyha bármilyen szinten is kapcsolódsz ehhez a témához, és érintve vagy, akkor csak szólunk, hogy igen, ezzel lehet bánni, ezt ki lehet könnyíteni, le lehet rakni terheket, és meg is van rá az eszközrendszer, meg vannak rá a módszerek, a tér is, idő is meg lesz hozzá, most már csak te kell lesz, hogy itt legyél velünk, úgyhogy az információt azt megtalálhatod a videó alatt, ha kíváncsi vagy többre ebben a témában.